not enough time, right? Nem volt elég idő, ugye? Maybe what we can do is, for those who want to come tomorrow, maybe we can continue, and then we can share, and then share with each other what we've learned. How far did you guys get with the text? Meddig jutottatok a szövegben? How many of you guys reached verse 3? Harmadik vers, ki jutottál? We actually read the whole passage from 1 to 9, and then we started doing the steps. Okay. Elolvastad az egész első 9 verset, és akkor elkezdtük lépéseket. So you got to know, okay? Okay. Második lépésig jutottunk. All right. Good. So maybe what we can do tomorrow is, the idea is that you have to come back and then process, come back, process, come back, process. Hogy visszajövünk, utána földolgozzuk, aztán megint visszajövünk, megint földolgozzuk. And we have to think about word by word what is being said. Szavanként végig kell gondolnunk, hogy miről van szó. There's a story told about a man who was wanting to study under this very famous biologist. Van egy történet egy emberről, aki tanulni akart, és egy híres biológushoz ment. And so he came to his professor, and he was very excited to learn from one of the world's best biologists. And the biologist said to him, I want you to observe this fish. Azt mondta neki a biológus, hogy azt akarom, hogy figyeld meg ezt a halat. And then he walked and he left him there. És ott hagyta. And he came back and he said, how did it go? Visszajött, és megkérdezte, hogy ment. And the student was frustrated. You know, I'm paying a lot of money for this guy to teach me, and I'm looking at this fish. Tanuló nagyon frusztrált volt, hogy egy csomó pénzt fizet tanárnak, és csak ezt a halat nézi. And so he said, you know, it was a great experience. Mondja, hogy hát nagyszerű tapasztalat volt. And he said, good, I'll be back, continue to watch the fish. Rendben, majd visszajövök, nézd tovább a halat. And he did this over and over and over again. És újból ezt tette. And the student was very frustrated because all he was doing was looking at this fish. És tanuló csak nézte a halat, és már egyre frusztráltabb volt. And finally he started observing really what was happening. És végül elkezdte igazán megfigyelni, hogy mi történik. He started drawing the fish. Lerajzolta a halat. And he started noticing different patterns in the fish's scales. Észrevett a pikkeljeiben különböző mintákat. And then he shared this with his professor. Megosztotta a professzorral. The professor said, good. Azt mondta a professzor, jó. He said, keep on looking at the fish. Folytasd, nézd a halat. And he started noticing how the patterns of swimming that the fish would do. És észrevette, milyen mintákban úszik a hal. And he started looking at the behavior of the fish. Hogyan viselkedik. And he did this over and over and over again. Ezt újra és újra megcsinálta. He just looked at this fish. Csak nézte a halat. Because observation is critical for us to find gems of truth. Mert nagyon fontos a megfigyelés ahhoz, hogy az igazságnak a égköveit megtaláljuk. And this is what we need to do with the Bible. És a Bibliával is ezt kell tenni. We need to observe what is being written. Meg kell figyelnünk, hogy mi van leírva. And it's amazing because you never waste time studying the Bible. És ez hihetetlen, mert sosem szoroljuk azzal az időt, ha tanulmányozzuk a Bibliát. Even if all you do is memorize it, you think, I didn't get anything out of it, I just memorized it. Even if you just think, all I did was memorize it, nothing else. És még csak azzal foglalkozom, hogy csak megjegyezzem, semmi mást. What's amazing is that you will be going through life. És az a elképesztő, hogy amikor mész az életben, and then the text will pop into your mind. Eszedbe fog jutni a szöveg. And God will say, this is the meaning of this text. És Isten mondja neked, hogy ezt jelenti ez a szöveg. It applies to you right now in your life. Most az életedben alkalmazható. 3 years ago. 3 éve. 3 or 4 years ago. 4 éve. My brother was sick. A testvérem beteg volt. He was my older brother. Ja, a bátyám. Only 2 of us in our family. Csak ketten vagyunk a családban. And he was 3 years older than me. 3 évvel idősebb, mint én. So he was just a little over 40 years old. Nagyjából 40 éves volt. And a long story short, my brother ended up dying. Tehát röviden a testvérem meghalt. And he left behind a baby girl. És egy kislányt hagyott hátra. Who was not even 1 year old, just a few months. Aki még 1 évesen volt, néhány hónapos. And this was maybe the most difficult time in my life. Az életemben talán ez volt a legnehezebb rész. And I was struggling very much. És nagyon sokat szenvedtem.
And during this time, És ez alatt az idő alatt the passage that came to my mind was a very familiar passage. egy nagyon ismerős szöveg jutott eszembe. It's found in Psalms 23. A 23. Zsoltárból. And it says, "Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, Mikor a halál árnyékának völgyében járok is, I will fear no evil, nem félek a gonosztól, for you are with me." mert te velem vagy. And God said this to you, now you understand what this means. És Isten mondta nekem, hogy most már megérted, hogy ez miről szól. You don't understand it just in your thinking, but you understand it in your Most experience. már nem csak a gondolataidban érted, hanem tapasztalatból is. And he said to me, the valley of the shadow of death És azt mondta nekem, hogy a halál árnyékának völgye, is a valley that you pass through. ez egy olyan völgy, amin keresztül mész. David doesn't say, "Yea, though I dwell in the valley of the Nem azt mondja Dávid, hogy bár ott lakom a halál árnyékának völgyében, but he says, "I pass through the valley of the hanem azt mondja, hogy átkelek rajta. And he said, "This is not a place where you will dwell forever, Tehát ez nem egy olyan hely, ahol örökké ott vagy. but this is an experience that you will pass through." Ez egy tapasztalat, amin keresztül fogsz He jutni. says, "I will fear no evil." Azt mondja, nem félek a gonosztól. And he says, "You're not going to God does not take away death, Isten nem veszi el a halált, but he does something more powerful. de valami ennél sokkal hatalmasabbat tesz. He takes away the fear of death. Elveszi a haláltól való félelmet. Nothing is greater than the fear of death." Semmi sem nagyobb a haláltól való félelemnél. And I had experienced now the fear of losing someone. És most már megtapasztaltam a félelmet, hogy valakit elveszítek. And this passage helped me to no longer fear. És a szöveg megtanította arra, hogy ne féljek. And so this is a text that I memorized as a little child. Ezt a szöveget kiskoromban tanultam még meg. I never really found any significant value in it Nem igazán találtam benne olyan különlegesebb értéket, until I was in my 30s. amíg 30-as éveimben nem voltam. And God said, "This is perfect for you right now." És Isten azt mondta, hogy ez most tökéletes a te számodra. And so we never waste time when we're studying the Bible. Tehát soha nem pazaroljuk az időt, amikor a Bibliát tanulmányozzuk. And the value of memorizing the Bible is that when it's time for us to apply it, God will bring it to our minds. Tehát a Biblia szövegek megtanulásának az az értéke, hogy Isten eszünkbe jutatja, hogyha szükségünk van rá. So we want to read and think, read and think. Tehát olvasnunk kell, gondolkodnunk, olvasnunk és gondolkodnunk. And we want to do this as long as we can. És ezt olyan sokáig csináljuk, ameddig csak lehet. So when we come back together on tomorrow, Tehát, hogyha holnap újból együtt leszünk, then we'll read and we'll talk, and then we'll go back and read the same verses and talk again. akkor olvasunk, utána beszélgetünk, utána megint olvasunk és megint beszélgetünk. And so if you get bored reading and talking, then make sure you don't come. Tehát ha már unjátok azt, hogy beszélünk és olvasunk, akkor ne jöjjetek. Because then you're going to get mad at me. Mert akkor mérgesek lesztek rám. All right, so I hope this was helpful. Rendben, remélem ez sokat segített. And we'll pray, and then I think it's time. Imádkozunk, és azt hiszem vége. Is there anyone here who would want to pray? Van, aki szeretne imádkozni? Is there anyone here who loves Jesus? Van itt, aki szereti Jézust? Okay, we have someone here that wants to pray. Okay. Oké, itt van, aki imádkozni. Dear Heavenly Father, we thank you that we get to be here this weekend. Ennyi atyánk, köszönjük, hogy veletek lehetünk, itt lehetünk ma. Thank you, Lord, that you inspire us with different ways to understand your word. Köszönjük, hogy különböző módokon inspirálsz minket, hogy megértsük az igédet. Thank you that your Holy Spirit is always with us. Köszönjük, hogy a Szent Lelked mindig velünk van. And thank you, Father, that your love is the inspiration to want to know you more. És köszönjük, hogy szeretsz minket, és inspirálsz minket, hogy megismerjünk téged. Be with us now as we go and do different things. Kérünk, légy velünk, ahogy a különböző tevékenységünket végezzük most, And remind us of your presence. In Jesus' name. és emlékeztes minket jelenlétünkre. Jézus nevében. Amen. Amen. Thank you. Köszönjük.